Egy videó vagy egy kis film vágása után mindig van bennem egy megmagyarázhatatlan hiányérzet. Úgy érzem, hogy nincs elég élet a végtermékben, hogy valami kis pici dolog hiányzik belőle. És egyébként általában ilyenkor jövök rá, hogy mekkora hatással vannak egy videóra vagy egy kis filmre a hangeffektek. Itt gondolok egyébként a patak csobogásának a hangjára, vagy esetleg a szél fúvására, amik egy ilyen kis plusz töltetet tesznek, mint hogyha tényleg ott lennénk a helyszínen, és sokkal jobban bele tudunk helyezkedni magába a történetbe. Legutóbbi projektünk alkalmával Ausztriában készítettünk egy reklámfilmet, egy ilyen túrázós, teázós kis filmet. Hosszabban csúsz! Ez a hosszabban csúsz! Jó! Úgyhogy ezt is fogom most bejátszani. Érdemes egyébként fejhallgatóval nézni, hogy tényleg átjöjjenek ezek a hanghatások, és utána pedig kicsit átbeszéljük, hogy mi is volt mögött az egész koncepció mögött. Remélem, hogy tetszett a videó, mi nagyon élveztük magát a forgatás részét, viszont most konkrétan az audio részére szeretnék kitérni ennek a projektnek, hogy hogyan sikerült összerakni a zenét, összerakni a hangot így a képsorokra. Úgyhogy meg is nyitom most a Resolve-ot. Na most, hogy itt is vagyunk a programban, így néz ki maga a project file. El is indítom egyébként zene nélkül, hogy még jobban kijöjjenek ezek az effektek, hogy annyira nem lett volna feltűnő az előző videón. Itt próbáltam inkább ilyen atmoszférikus hangokat használni, ugye halkabb is volt a zene, ez még ugye az építkezés része, viszont itt is mindennek van hangja, tehát hogy annak, hogy Zsófi beleszagol a teákba, az, hogy kijönti a kis üvegcsébe, a vízöntés, mindennek kell, hogy legyen hangja, úgyhogy a legtöbbet egyébként Foley hangeffekt készítéssel készítettem. Ez azt jelenti, hogy én a kis szobámban felvettem ezeket a hangeffekteket, megpróbáltam így replikálni, hogy milyen lehetett ott a helyszínen, tehát hogy így néztem egyik szemmel a képernyőt, hogy mit önt, hova önt, melyik irányból, hogyan, és akkor én is próbáltam ezeket itthon felvenni. Itt jön az ajtónyitás, egy ilyen nyikorgás hang. Ezt például itthon vettem fel, ahogy ezzel a csodás székkel itt most le van fixálva. Ja, szóval ilyen hangja van a székemnek, és ez egy tökéletes alapja volt annak, hogy ajtónyikorgást szimuláljunk vele. Itt van egy olyan, amikor Zsófi beleszagol majd a teába. Mutatom, hogy ez hogy készült. Ja, úgyhogy ez is később lett felvéve, ez nem a Zsófinak a szimatja. Itt nem akartam olyan intenzív hangeffektet a váltásnál, mivel itt a zene is sokkal intenzívebb. Lehetett látni egyébként itt a mérőnél, hogy már is majdnem kiakadt egyébként, tehát hogyha még én ide teszek valami hussanást, akkor az valószínű, hogy már píkelt volna így a hang, úgyhogy ide úgy voltam vele, hogy úgyis elég erőteljes a zene. Itt különböző fireball, hát ilyen suhanások, ahogy így a fák
hangokról elkapom így a kamerát, illetve a lépéseknek a hangja, és szerintem itt nagyon fontos volt ilyen kavics lépő hang, kavicson lépés hang. Itt pedig nyilván a hóban, ahogy rosszog a csizma alatt. És akkor ugye újra beültek az autóba, egy ilyen halk puffanás betettem, hogy miért is ne. És ugye jött a vízesés, először távolról halljuk, kicsit ilyen finomabb hang. És ahogy egyre közelebb értünk, egyre hangosabb lett. Egyébként itt azt vettem észre, hogy érdemes lett volna így összekötni, hogy ne legyen ennyire éles a váltás. Ilyenkor ilyet érdemes így rájuk tenni, egy crossfade-et, és akkor nem lesz annyira kemény. És akkor jön a fotózás része. Ezt is itthon vettem fel, ezt a hangeffektet. Az A7-3-mal kattintottam egyet-kettőt. Meg azt vettem észre, hogy itt a táskán itt volt pont ez a kis üveg... Hát mi ez? Pohár. Szóval ezt úgy vettem fel, hogy 2 porrat így összeütöttem itt a kis otthoni stúdióban, olyan, mintha így hozzáütközne valamihez. Szerintem ez is egy ilyen kis plusz. Itt is, ahogy közeledünk a vízhez, itt is van egy erősebb water wave-et, ide betettem. Na ez egy nagyon vicces rész, mert itt ennek rohadtul nem ilyen volt a hangja, tehát hogy ez egy kattanás volt, ennek például nem is tudom, hogy volt-e hangja. Ide ilyen bicikli hangeffekteket tettem be, mert úgy éreztem, hogy a tekerés, meg kattogás, ez passzolhat. Ez a bugyogás, meg azt hiszem egy YouTube-os valami, nem is tudom, mit írtam be, hogy cooking sound effects, és akkor beadta ezt a bugyogás, hagyma, karikák, felszelése, meg répavágás, meg ilyenek vannak ebben a csomagban. Simán le lehet tölteni, és ez is egy tök jó dolog szerintem. Itt a végén volt egy, amikor Zsófi rámosolyog Mátéra, nyilván ennek nem volt hangja, lehet, hogy aztán Zsófi egyébként kuncogott, de rohadtul nem lehetett hallani, mert itt annyira hangos volt maga a pataknak így a zúgása. Esélytelen lett volna ezt meghallani, úgyhogy ide letöltöttem egy Love Woman hangot, és akkor egy ilyen kis halk, ilyen hangot lehet hallani. Itt a végén egy ilyen kaotikusabb állapotot szerettem volna így bemutatni, amikor tényleg így a végéhez érünk, akkor valahogy így pörögjön be az egész. Úgyhogy én így kb. Így képzelem el általában ezeket a projekteket, hogy minden létező dolognak legyen hangja. Én is most gyakorlom még ezt az aspektusát így a filmkészítésnek. Akit nagyon tudok így ajánlani hangeffekt készítés példaként, aki nagyon profi ebben, az Mag Dávid. Nemrég készítettünk egy közös kis reklámfilmet, amiben ő volt a vágó, és a hangeffekteket is ő készítette, és szerintem az teljesen más szinten van, mint ez a kis én kis projektem, úgyhogy érdemes egyébként azt is megnézni, valószínűleg be fogom ide linkelni a videó alá. Nekem hatalmas inspiráció így a munkáiban hallgatni ezt a sok hangeffektet, úgyhogy érdemes egyébként ezekre így ránézni, mert nagyon motiváló, én úgy érzem. Úgyhogy röviden, tömören én ennyit szerettem volna elmondani erről a folyamatról, én tényleg nagyon szeretem ezt csinálni. Amikor megvan a fényelés, én utána szoktam, tehát hogy leválogatom általában a projektet, összevágom, néha teszek effekteket vagy speedrampeket különböző helyekre, utána jön a fényelés, és akkor a végén szoktam megcsinálni így a hangeffekteket, mert úgy érzem, hogy először látni kéne mindent, és akkor arra dolgozok hangokkal. Viszont vannak olyan szituációk egyébként, amikor már így előre, tehát ugye a projekt közepébe be kéne tenni egyet-kettőt, hogy jobban érezzem így a vágást is rá, úgyhogy erre is van példa, de általában így a projekt végén szoktam ezt csinálni. És egyébként ilyenkor van az, amikor az ember már elkészülne, szívesen elkészülne egy projekttel, már nem akar szórakozni hangeffektekkel, és akkor így azért meg szoktam próbálni, hogy beteszek egyet-kettőt, és akkor rájövök, hogy ez nagyon kell. Tehát, hogy ez mindig akkor átdob így a végleges terméken, hogy szerintem mindenképpen megéri ezzel foglalkozni.